Sziasztok! Van egy pár gondolat, ami följött bennem mostanában az elengedéssel kapcsolatban. Ugye az megvan, hogy mennyire idegesítő, amikor valaki nekünk esik és azt mondja, hogy engedd már el. És általában ilyenkor még jobban ragaszkodunk a dologhoz. Tény, hogy ugye a Sedona módszer nem megvannak az eszközök arra, hogy hogyan és mit is engedünk el, ugye ellenállást, illetve egyetértést vagy akarást engedünk el, hogy egy szabad térben lehessünk. De igazán azt vettem észre, hogy azt merjük elengedni, ahol föl tudjuk fedezni mögötte azt, hogy nem muszáj nekünk görcsösen kontrollálni. Ugye az excess arra invitál mindenkit, hogy mi lenne, ha elismernénk azt, amit teremtettünk, elismernénk a képességeinket, és hajlandó lennénk fölfedezni így az erőnket. Ugyanis, hogyha ezt nem teszed meg, és elengedsz valamit, akkor olyan, mintha lemondanál róla. Ha viszont elismered azt a teret, azt az erőt, amivel a fene tudja hogyan, de mégiscsak megteremtettél dolgokat. Persze egyébként tudjuk, hogy hogyan, úgyhogy kéred, és úgyhogy beengeded, de nem úgy megmagyarázhatóan, ahogy a világ szeretné a magyarázatokat. Gyakorlatilag, hogy ezt és ezt kell tenned, így és így kell csinálnod, és akkor megvan. Tudjuk, hogy ez nem így van, mert hogyha pontos recepteket tudnánk átadni dolgok megteremtésére, akkor ezt mindenki meg tudná csinálni ugyanúgy, csak nem ettől működik. Bármit is szeretném megteremteni, az leginkább úgy működik, hogy kérsz, és félreteszed mindazokat a nézőpontokat, amivel megakadályoznád, hogy ez megvalósuljon, hogy ezt befogadjad, és itt van, és kérd, és megadatik, ha megengeded. Na most, amikor arra kérünk, hogy engedjél el dolgokat, akkor ugye az akarást, az ellenállást, a görcsöt, azokat a nézőpontokat engedjük el, amivel megpróbáljuk kontrollálni a helyzetet, amivel konkrétan távol tartjuk magunktól azt, amit kértünk. Na most például van valaki, aki tökéletesen jól tud magának partnert rendelni. Minden partnerét könnyedén megrendelt, ez jött, amikor lépett volna tovább, akkor kért másik típusút, amikor szeretett volna egyedül lenni, akkor egyedül volt. Most neki nem olyan nehéz elengedni bármilyen partnert, mert tudja, hogy van másik. Na most egészen odáig, amíg nem tudod elismerni azt a teret, azt, amit ezerféleképpen neveznek gondviselésnek, a tudatosság spontán önbeteljesítő bölcsességének, vagy a tököm tudja minek, tehát ez az univerzum megadja. Ez nem mindig annyira egyszerűen, de működik. Mitől nem egyszerűen, attól, hogy túl bonyolítod. Egyébként a világ legegyszerűbb dolga lenne. Annyi kell, hogy félreállj a gondolataiddal, a nézőpontjaiddal az útból. Szóval, hogyha nem látod meg a nagyobb térből való működésedet, nem látod meg a kérd és megadatikot, akkor nem fogod tudni olyan könnyedén elengedni a görcsös akarásodat és a kontrollodat és semmit, mert azt hiszed, hogy egyedül vagy, és egyedül kell csinálnod az egészet. Na most, hogyha nem ismerted el azt a teret, amiből ideig megteremtettél dolgokat, nem ismered el egyáltalán, hogy teremtettél valamit, mert ragaszkodsz hozzá, hogy
hát az véletlen volt, az nem jöhetett másképp, meg a Gazsi intézte nekem, nem is én voltam az. Tehát amíg föntartom ezeket a nézőpontokat, hogy az én kérésemnek, befogadásomnak semmi köze nem volt ahhoz a jóhoz, ami ideig történt velem, hát akkor tényleg tök egyedül vagy, és nincs mire támaszkodnod. Nehéz lesz elengedned bármilyenről ködést. Viszont, ha elég bátor vagy ahhoz, hogy bár be vagy szarva, és nem tudod, hogy segít-e a gondviselés, az univerzum, a dzsinn, az akármi, nem hiszel abban, hogy kérdés megadatik működik, és mégis elengeded az erőlködést, elengeded az ellenállást, elengeded a bizonyítást, akkor gyakorlatilag oda jutsz, hogy kinyílik a tér, és mégiscsak észreveszed, hogy ez létezik. Fölfedezheted azokat a lehetőségeket, képességeket, tereket, ahol túl a személyes erőlködéseden valahol a tudatosság tere működik, a gondviselés itt van, és a hónod alá nyúl. Igen, ez néha nagyon félelmetes tud lenni, de a félelmet, ha elengeded, nem feladod, nem, még csak nem is úgy, hogy elkezdesz hirtelen bízni egy rajtad kívülálló erőben, hogy majd elintézi nekem az univerzum, vagy a dzsinn. Nem is az, hogy lemondasz, hanem valahol túl ezen a kettőn. Mi van akkor, hogyha megengeded magadnak, hogy igen, van, amit te intézelt, és van, amit valami másokon keresztül történik. Nem választható el, csak az elménk akarja szétszedni, hogy ezt most én csináltam, ezt most a Jóisten intézte. Mi van, ha mind a kettő ugyanaz, csak a mi nézőpontunknak látszik, úgyhogy ez különbözik. Azt hiszem, hogy amiről itt beszéltem, az excesseseknek és meg a szedonásoknak is működik, úgyhogy ezt mindkét csoportba felteszem, mert alapvetően nem is a módszerről szól, hanem a tudatosságról, a tudatosság teréről, amire rábízhatod magad túl a kontrollon és túl a bizonyításokon. Remélem mondott valamit ez, amit így hirtelen kitaláltam, és a hasznodra válik. Ciao.